Sziasztok! Stardark vagyok, már mint Morty. Na, most azért van vaskardom meg más cuccom kezdésnél, mert már elkezdtem felvenni egyszer a videót, de elfelejtettem bekapcsolni a programot. De se baj, annyi történt, hogy szereztem kaját, gyapjút, amiből csináltam már ágyat. Beköltöztem a Kovács házába. A Kovács chestében találtam egy vas pickaxe-et, ami itt van, meg 2 vasat. Én abból craftoltam egy iron sword-ot, és vágtam fát. Szereztem még a Kovács chestjéből obszidiánt, és annyi. És most körülnézek, akkor igen, és hát megmutatom. Iratkozzatok fel rám, ha akartok, lájkoljátok, és írjatok kommentet, ha valamit nem tudtok Minecraftról. Lesz GTA 4 videó, az, hogy FLC vagy FR, azt még nem tudom. De lesz. Meg írjatok, hogyha van valami jó ötletetek, hogy mit csináljak Minecraftból, vagy mivel játszak, mit vegyek fel. És már esteledik. Easy fokozaton vagyok. A map, igen, a pályám neve itt az a New 1. Igen. Azért ilyen furcsa a Kovács házamot, mert berobbant egy creeper, amikor nem figyeltem. Alvás. Ja, és amúgy nem gépen játszok, hanem Xbox 360-on. Ott megvettem a Minecraftot. Holnap lesz egy vlog, és ma számíthatok egy egy ugyanilyen videóra ennek a folytatására. Van partnerem is, csak az nincs itt, mert nyaralni van. És ennyi. Ez amúgy NPC, mármint Villager. Nem tudom hányas verzió van meg, azt hiszem 1.5.2.3. Nem tudom. De remélem, hogy tetszik. És most kisütöm a húst. Tüzelek. Ja igen, és egy kis csatorna reklám. Nézzétek, vagyis hát iratkozzatok fel viccelek csatornájára, már nem tudok beszélni, bocsánat, este van. És Gamezone 05, ő nagyon jó videókat csinál. Izzy, Nisztrok. És ennyi. Bocsánat, hogyha csöndben vagyok, néha csak nem tudom mit mondani. Ja, meg egy kedvenc videósomnak is nézzétek a csatornáját, Trip Demo. Egy nagyon jó Hunger Games-es videókat csinál. Elvileg, ha
Elvileg talán én is fogok Hunger Games-ezni, de nem szoktam hozzá a PvP-hez. Na, de se baj. Hol vagyunk? Ez itt egy kút, láthatjátok. Van valami az alján? Nincs semmi az alján. Ó, a fenébe. Ja, igen, és írjatok komment, hogy milyen küldetéseket csináljak, meddig csináljam a videót, meg hogy mit csináljak benne. És mindjárt. A múzeum. Megyek egy kicsit. Hopp. Egy direkt volt. Várjunk. De nem tudok. Ja igen, és nem kopizok senkit. Bocsánat a háttércajokért, nem tehetek róla. Lesz majd saját házam is, csak most nem megy. Most egyelőre nem most. Most lemegyek bányászni. Van előző mentésem is, ami nagyon jól sikerült. Írjatok komment, hogyha csináljuk azt is. Ja, meg lesznek kreatív építkezések magáról, talán, de egyedül is. Nem vár építés. Tutorial is lesz, talán. Én nem vagyok egy nagy eresztó, most még Sirius. CMT-t is akartam, vagy CRPG-t, de nem. Gépemen laggol. Meg most kéne jönni. Valahogy. Na, vissza a faluba, ami erre van. Ja igen, ma lesz még egy ilyen videó, holnap meg talán egy vlog. Ja, bocsánat, hogyha halk vagyok, de... Csinálok egy... nem tudom, pancél. Verjéhez menni kell. 2, ha gyűjtök arra malvert. Bőr. Na, ahogy látom, le is járt a videóidőn. Tehát elköszönök, iratkozzatok fel rám, sziasztok! Lájkoljátok a csatornám, iratkozzatok fel, már ezt mondtam, de sziasztok!